Tartom rampát. Melyik rámpa én is? Majd fogom fentet. Azt mondja, a botot... Majd várjál. Cover this area. Hold your positions. Hold this position. Cover this area. Hold Én this molózom position. kis házat. Decoy. Meghal. Jó, bomba fentén. Gyertek a fentén. Ne menj el, ne menj el. Hol van a... Itt van a üfé mellett, gyerekek. Kisház mellett van. Kisház mellett lent. Egy nyugati Grenade out. Jó, még egy ott. Jövök vissza. Ott már tőle. Bocs, srác, csak Levihette. Ott van bent, röviden van bent, mögötted. Még ugrál is. Ott az ajtó mögött, ott. Nincs jó. Ez... Jaj! Dark. Jaj. Ez Kozi, ez muszáj, ez küld el majd ezt a videót. Ezt nem értem, hogy... Come on, chop. Ezt senki nem Meg ki akarja? értette, hogy Ki mi van. akarja?